Már javában készülnek a Vörösmarty Színházban is a hétvégi évadnyitóra. A Publikum Szurdi Miklós rendezésében a Dzsungel könyvét láthatja majd. Különleges színházi túrára várják napközben az érdeklődőket, valamint jelmezes fotózásra is invitálják a nagy érdeműt. Emellett megnyílik majd az új kultkávézó is az Orpheum a színházban, amelyel nem csak jelképesen, de a valóságban is egy mindenki számára elérhető, nyitott helyé válik a színház. Ez egy elv nálunk, és ennél jobban nem is lehet a színházat kinyitni, mint azt, hogy egybeolvasztjuk a nézőtéri és a hátsó részenhez tartozó színészbüfét. Ez a kettő innentől kezdve egy lesz, valamennyien egy térben mozgunk, gyakorlati és filozófiai téren is egyaránt. A színházi évadnyitó mellett egy hagyományteremtő szándékkal életre hívott rendezvény is ezen a napon kerül megrendezésre. Szombaton reggel 9 órától az órák csodálatos szépségével, kulturális és ipartörténeti remekeivel is ismerkedhetnek az órás bőrzén. Érdekes dolgokat fognak látni a látogatók, remélem mindenki oda fog találni a fehérváriak közül. Lesznek orosz óragyűjtők, lesz, aki nagy órákat hoz, fali órákat, antik órákat, és természetesen értékes karórákat vagy zsebórákat is fognak látni az érdeklődők. A Kossuth udvarban emellett az óragyűjteményt is megtekinthetik a látogatók.